Zsófi, mi a véleményed azokról, akik az éjszakában dolgoznak, mint striptease táncos? Itt a lányok is, Kati is, Ági is. Nagyon rossz véleménnyel vagyok róluk, ugyanis szerintem nem így lehet pénzt keresni, nagyon, nagyon rosszul csinálják. Nem a tanulást választák, nem azt, hogy a pénzt más úton megkeresni, hanem ilyen undorító módon. Ezt honnan tudod, hogy én nem tanultam? Vagy Hát akkor ez miért jó így? De azt Ez miért jó így? Ez milyen példa? Vagy ez egy mocskos munka, ezt a legutolsó ember válassza. Na most én 12 évig ezért megküzdöttem, hogy én... Ezért küzdeni kell? Aha. Tudod? Értem. Itt így kezdődik, hogy 12 évig én a rúdnál mellette, nem hosszába, így vízszintesen volt a rúd. Tudod? Értem. Na hát ez a És különbség. azért mit kell tanulni? Mit kell tanulni? Hát? Ilyen diplomát árulnak? Figyelj, Vagy? igen, én táncos diplomám van, képzeld el. Na, most ehhez mit szólsz? Hát ez nem tudok mit Kérdezzem szólni. meg, hogy te honnan tudod, hogy nekem milyen iskolai végzettségem van? Lehet, hogy van iskolai végzettséged, de Igen. miért nem azt csinálod? Miért azt kell, miért a Havi könnyebb úton, 50-ből hogy jobb lány levetközöl? lennék? Havi Hogy 50-ből jobb lány lennék? Nem milyen havi 50? Hát mondom, hogy általánosságban egy egész... Lányok, egyszerre csak egy beszéljen. Mert nem halljuk. Ne haragudj, hagyj kérdezzem meg, hány éves vagy? 23. Jó. 23 éves koromban én sem gondoltam volna, hogy erre a pályára fogok kerülni. Én 27 éves voltam, amikor elkezdtem. Erre Képzeld kényszerített el. a sors? Igen. Képzeld el. Mert nem tudsz más munkát Képzeld el, vállalni. Nincsen képzeld el. más munka, nincsen. Az újságok tele vannak hirdetésekkel. Képzeld el, hogy én egy ilyen újsághirdetésre jelentkeztem, amikor elkezdtem táncolni. Hát drágám, varrónőnek sokkal jobban beváltál volna. Igen? Szerintem. Nem láttad még táncolni? Én viszont ez együtt az. dolgoztam Mutasd vele. meg, drágám. Hát neked itt most hadd ne mutassam meg. Az a lényeg, hogy én 9 évig nagyon-nagyon szépen meg tudtam ebből élni, és meg is élek. És az a másik, hogy neked szeretném mondani, hogy veled is még történhetnek olyan dolgok az életbe, amikor teljesen megfordul az életed. Lehet, hogy nem lesz pénzem, lehet, hogy hiába tanulok, nem fogok annyit keresni, de Igen. akkor sem fogom ezt csinálni. Ebbe igazad, És csak nem is kell. táncolsz? Az lehet. Csak táncolsz? Mert azt nem meséld be nekem, hogy csak ott állsz, és akkor táncolsz. Ez így van? Igen, így Ja, és engedek akkor azt mondják, hogy 300 000 adok egy ló és papi, és akkor nem mész el vele. Te dolgoztál nightclubba? Nem is akarok? Na, akkor De honnan voltam gondolod, már. hogy ő mást is csinál? Így van. Ja, mert te megállsz, mikor megállod, azt Nem, nekem én nem nem állok meséld meg, be. folyamatosan ott Lehet, pörgök a hogy rudon, 50 év balra, táncol, és akkor jobbra. jön egy este egy úr, hogy 200 felajánl egy éjszaka, nem mész el. Na figyelj, de- Dehogy nem. Ki az a marha az, aki kihagyja a lehetőséget? Szót kérek. Ha én lány lennék, én is biztosan... Most, ha gyakorlatilag is lány lennék, én is biztosan... Akkor 100%, hogy elfogadnám az ajánlatokat. És azzal a lendülettel ki is mennél az ajtón, 200 és soha többet más nem tudnál csinálni. Dehogy nem. Mert itt ebben a szakmában csak egyszer mész el.